És hogyha minden igaz, akkor itt van velünk a vonalban Hancs Imre, a Samurai Jack fedélzetéről. Szervusz, Imre! Szervusztok, itt vagyok. És miért még elkezdenénk beszélgetni, először is engednek, hogy gratuláljunk a rádió nevében a kategória győzelemhez, amit idén elértetek a Kék Szalagon. Ez egy hatalmas taps. Nagyon szépen köszönjük. Mit jelentett ez számodra, illetve a csapatnak a Kék Szalag győzelem? Régóta vártátok ezt, számítottatok rá? Mesélj nekünk egy pár szót erről, kérlek. Hát körülbelül 8 év munkája van ebben, tehát nagyon lassan jutottunk el ide. Az utolsó 2-3 évben már azt mondtuk, hogy talán van esély arra, hogy dobogóra álltunk, és dobogóra voltunk másodikak, harmadikak, és idén sikerült, hogy elsők legyünk kétszer is, kategóriánkban és osztályunkban is, és ugye mi a legnagyobb dicsőség az, hogy a egytestű szárny nélküli hajók kategóriába a Balaton tókerülő rekordját nagyon szépen megdöntöttük, a Principessának a 2 évvel ezelőtti rekordját 20-25 perccel döntöttük meg, amit ugye a Principessa egy olyan rekordot döntött meg, amit 57 évig nem tudtak előtte megdönteni. Ez gyakorlatilag ilyen megdönthetetlen rekordnak tűnt akkor egészen a ti győzelmetekig. Így van, erre nem számított senki. A szél előjelzések alapján mi kiszámoltuk, hogy akár meg is dönthetjük, de ahhoz életbe kell maradni. Tehát nem szabad felborulni, nem szabad elveszni, nem szabad meghalni. Ez egy nagyon fárasztó fizikai teljesítmény volt. Nagyon kemény. Hogy áll neki mondjuk egy csapat felkészülni egy kék szalagra? Szóval miket kell csinálni, mert azért nem semmi tudás kell ehhez. Egyrészt fizikailag, másrészt pedig egy hajót is nyilván fel kell készíteni, úgy gondolom, egy ilyen versenyre, mert azért itt tovább van nagy terhelés alatt, mint mondjuk egy hétvégi ilyen kis kéjutazáson a Balatonon. Persze, ez nagyon egyszerű. Kell egy jó kormányos, aki 45 éve vitorlázik, kell hozzá 2 hajóépítő fenomén, aki megépíti ezt a hajót, és utána már csak pár száz óra szerelés, és pár száz óra vitorlázás, és azonnal megvannak a sikerek. Gyorsan megy ez. Relatíve gyorsan tulajdonképpen. Ha 8 év gyorsnak számít. Nem tudom, szerintem nem túl gyors. Egyébként a Samurai Jack miben különleges, miben más, mint a többi hajó? Mit tette lehetővé azt, hogy megnyerjétek ezt a versenyt? A Samurai Jackről azt kell tudni, hogy nincs rajta tőkesúly. Tehát az egytestű hajók zömén 99 nem tudom hány százalékban mindegyiken van tőkesúly, a vitorláshajó úgy működik, mint egy Kelfej János, a szél földönti, a hajó alatt levő tőkesúly visszahúzza. A Samurai Jacken nincs tőkesúly, és ezért nagyon könnyű a hajó, ezért tud nagyon nagy sebességet elérni tartósan. Ha van hozzátartós egyirányú szél, ez az, ami most megvolt, hogy majdnem 3 napig ugyanabból az irányból fújt a szél. Ez nem is tudom, nagyon-nagyon ritka. Igen, viszont hogyha túl nagy a szél, akkor meg nem félő, hogy felborul a hajó? De így van. Tehát és ez a szélerőt meg vissza kell állítani és menni tovább. Elessünk, leporoljuk a ruhát és tovább megyünk. Így van, ha nem egy vitorlásról nem kér külső segítséget, önállóan vissza tud állni, akkor nem esik ki a versenyből. Azt a mindenit. Ma is tanultunk valamit. Történt esetleg ilyen a legutóbbi verseny alatt? Hát a múlt héten mondjuk éppen vasárnap úgy földöltünk, mint a szél. Egy 2 napos verseny volt, 3 futamból állt itt a nyugati medencében, ez egy nagyon népszerű verseny, nagyon erős szél volt, egyet hibáztunk, és fel is borultunk. Imre, és akkor eljutottunk ahhoz a kérdéshez, amit az Zalánt is, meg engem is nagyon régóta érdekel, hogyan lehet széllel szemben vitorlázni. Mert ez nekünk ilyen alföldi, szárazföldi kis patkányoknak ilyen megfejthetetlen dolog. A rövid válasz az, hogy sehogy. És a hosszú mindig úgy kell, hogy egy kicsit gérlandozva, egy kicsit oldalazva. Aki volt katona, az tudja, hogy nem szabad a parancsba beleállni szemből, mert hanyat dönti, de ha oldalazva áll neki, akkor lepattan róla, és akkor más embereket is érint a tevékenység. Itt is úgy van, hogy a széllel szemben nem tud menni, de a széllel szemben egy 40-45-50 fokban már tud, és akkor itt szépen cikcakba, jobbról, balról, mindig súrolva, ha szembe szelet, egyszer csak a hajó előre indul.
pontosan azért, mert a hajó alján van azért egy svert, vagy tőkesúlyos svert, többfajta dolog van, és ez valahogy a hajót arra készíti, hogy előre induljon, meg ne oldalra, nem lesz egy eredő iránya, és így lehet széllel szembe vitorlázni. Van esetleg olyan pillanat a legutóbbi versenyből, vagy bármelyik versenyből, amit soha nem fogsz elfelejteni? Hát van. A kék szalagról több olyan pillanat van, amikor a Jóistenhez imádkoztam, hogy már egy kicsit kegyelmezzen, ne legyen még nagyobb szél, ne legyen jégeső, ne legyen dörgés, villámlás, mert az nagyon veszélyes, és valahogy kegyelmet kaptunk, mert beértünk a célba, tehát ez nem volt mindig így, volt már úgy, hogy a cél előtt 1,5 kilométerrel éppen földöntött egy gerendának, hívják azt a széllöketet, ami úgy letarol mindent. Wow. De most szerencsénk volt, túléltük. Nagyon elfáradtunk. Tehát erről azt kell elgondolni, hogy 8,5 órán keresztül bármilyen tevékenységet csinál egy ember, mondjuk kedvencünk a téli szalámi evés. A 8. órában már nem annyira jól esik. Sőt, lehet, hogy akkor már nem annyira jó az egész. Igen. Tehát ez tényleg nagyon-nagyon munkás volt, nagyon-nagyon fárasztó volt. Itt már nem az izmok dolgoznak, hanem talán az idegek, vagy az ösztönök, vagy nem tudom micsoda. A következő 2 hétben tényleg, mint belső információt beszélem, hogy a csapat minden tagjának különböző betegségei kijöttek. Bőrkiütés, Covid, akár micsoda. És azt mondják orvosi szakemberek, hogy ez így van, tehát amikor egy test nagyon nagy stressz, szellemi, fizikai stressz kap, akkor utána jelzi, hogy ne hülyéskedjél, mert ezt én nem bírom, tehát kicsit pihenjünk. Hú, de megcsináltátok, és hatalmas gratuláció. És köszönjük szépen, hogy tudtunk beszélni, Imre. Köszönjük. További jó szelet nektek, szervusztok. Köszönjük szépen. Klasszis dal. Török garanciával. Korona FM 100. Itthon vagy.